A SpectraStar XT NIR analizátorok kiemelkedő pontosságot és megbízhatóságot kínálnak szinte bármilyen típusú minta gyors összetétel elemzéséhez. A nyersanyagok minőségének ellenőrzésétől a végtermékek összetételének csomagolás előtti validálásáig. SpectraStar XT NIR elemzőmodellek. Gyors, pontos, megbízható. Eredmény kevesebb, mint 30 másodperc alatt, az ön termékeihez kalibrálva. Több ezer ügyfél használja. Az alábbiakat méri: nedvesség, fehérje, rostok, zsírsavak, zsírolaj, cukor, hamu, lignin és még sok más. Termékeinek minőségének elemzése elengedhetetlen ahhoz, hogy márkája versenyképes maradjon. A SpectraStar termékeket több ezer laboratórium és gyártóüzem használja minőségi elemzésekhez és folyamatirányításhoz. Snack élelmiszerek, tejtermékek és tejporok, takarmány, szína, állateledel, lisztörlemények és sok más. Az alábbi gyártási folyamatokban használják: beérkező alapanyagok értékelése, a minták elemzése sütés előtt, után, fűszerezés, permetezés, egyéb kezelés után, végső értékelés, csomagolás előtt. Gyűjtse össze a méréseket a fejlesztési és gyártási folyamatok kritikus szakaszaiban. K+F recepttesztelés. Beérkező alapanyagok. Fűszerezés után. Csomagolás előtt. Minőségbiztosítási tesztelés és jelentéskészítés. Könnyen használható. Betanítás 30 perc alatt. Válassza ki a termék típusát az érintőképernyőn. Töltse meg a mintacsészét. Nyomja meg a Start gombot. Az eredmények 30 másodperc múlva megjelennek. Könnyen értelmezhető eredmények. Könnyen használható. A működtetéshez nincs szükség speciális ismeretekre. A SpectraStar XT egy halogén lámpát használ, mely fényét egy forgó holografikus prizmára irányítja. A prizma a fényt több NIR hullámhosszra bontja, és a NIR sugár a mintába jut. A minta anyagától függően bizonyos hullámhosszak elnyelődnek, míg a visszavert NIR-t egy detektor érzékeli. A mért jelekből kalibrációval paraméter adatok állíthatók elő. 3 modell közül választhat. SpectraStar XT3 méri a nedvesség, az olajzsírtartalmat és a fehérjetartalmat. SpectraStar XT-F paraméterek mérése lisztben, búzában és melléktermékekben. SpectraStar XT-R fejlett rendszer testre szabott kalibrálásokkal, amely bármilyen típusú minta elemzésére alkalmas. Miért válassza a SpectraStart? Mert gyors és megbízható elemzéseket nyújt az adatokon alapuló döntések meghozatalához. Egyszerű, intuitív kialakítás. Megbízható és bevált a gyakorlatban. Az iparágban vezető kalibrálások széles skáláját nyújtja. Világszerte több ezer ügyfél használja a SpectraStart a kritikus minőségi paraméterek elemzésére. A minőségbiztosítási laboratóriumának előnyére válna a pontos és megbízható összetétel elemzés? Vegye fel velünk a kapcsolatot egy bemutatóért még ma!